Na hello, sziasztok! Köszöntök mindenkit a csatornámon. Urbex cigány akcióban ismét. Ez a házikó 1970-ben épült, és egy dezertőrnek volt a házikója. Hát itt a tető teljesen le van szakadva. Ez talán egy zsiguli. Ja, írjátok meg kommentben, hogy bánom is én, az se baj, ha nem. Nem régiben még egybe volt ez a házikó, és meglessük, hogy milyen állapotban van. Bemegyünk. Na merre menjünk? Jobbra vagy balra? Balra egy szoba található, ha menjünk jobbra, akkor jobb oldalt, itt van a feljáró. Itt egy szoba található. Hát ez a mennyezet csak fog sokáig tartani, nem sokára leszakad. Úgy. Ez volt a konyha, hát áram már nincsen. Ez volt a konyha valamikor. Milyen szép könyvünk el? És 2007 óta nem lakják a házat. Na, itt valami. Na, ez a másik szoba. Hát ennyi maradt a volt lakókból. Szinte elmenekültek innen. A bakugár az belé volt itt is, tehát ez bejárta a világot. És akkor tovább megyünk, ez volt a másik szoba, de hát ez mindenhol ázik az egész. Itt áll a víz, szó szerint. Rohadva, koshatva az egész. Úgyhogy menjünk tovább. És most jön egy kis folyosó, és jobbra megyünk, majd ott lesz egy fürdőszoba. Hát volt egy fürdőszoba. Ez is teljesen leszakadt. Hát a csapot már valaki leszerelte, mert itt még voltak csapok is, radiátorok. Minden meg volt a... itt van valakinek a rucia, ruhája. Ezt is próbálták ellopni már. Hogy ez azért nagyon kapott ez a ház. Hát a kád az egészen jó állapotú. Mindjárt fürdünk. De megpróbálok nektek föl menni úgy a tetőre, hogy ne kelljen fölmenni. Hát ez lenne a tetőtér. Itt a szivacs olyan. Nem olyan, mint az enyém, de
elég szar állapotban. És itt is becsukjuk az ajtókat, mint ahogy eddig minden. Hívjátok fel Érikót, mert Érikó ért a szemhez. Már Érikó lehet, hogy egy picit öreg Érikó már lehet, mert itt 2009. március 9-e. Hát ez nálam sokkal jobb. Hoppá, itt egy gömblámpa. Úgyhogy hát az a házikó, ez ennyi volt. Hát kikapcsolva. Aha. A lámpikot. Hát és akkor itt még a hátsó udvaron lenne ez, meg az, meg amaz, de hát. Elhanyagolták a házikót. Teljesen szépen a doboza is. Hát köszönöm, hogy megnéztétek. Következő Urbex ház.